Ja, meg. Ja, most meg akarod mutatni? Zoló, akkor gyerünk. De Edu itt van még? Vagy már indítja dolgot? Itt vagyunk, ne nyilván. Nem tudom, ez a szintes bug, ez nem volt nálunk. Egyáltalán. Biztos volt, csak nem vettétek észre, nem Csak figyeltetek észrevettem rá. volna, hogy eltűnnek az emberek, nem tudom. De nem mozogtatok arra, szerintem. Egyel. Egyet csak. Én beállok mellé, AMS-be úgyis, vagy nem tudom, majd valami CD-zve. Ne is mozgasd. Hát ez Vagy fordulsz rá bár, oldalra. bár így is jó. Aha, várjál, csak merre fogod forgatni. Itt jó lesz nekem. Dehogy fogom. Most kéne elforgatni. Várj, most forgasd, de most forgasd, de... Úgy kéne, Szerintem nem hogy ezt amint kell, elkezdik amikor kasztolni. eltolta már, akkor fordítod el, akkor... Várj meg, amíg elkezdik azt, és utána... Csinálja. Forgasd, forgasd. Várj, most forgasd. Szerintem, figyelj, Zoló.